akkor folytassuk, hölgyek, urak. Szétültetlek titeket. Na, az a lényeg, hogy ez a gravitációs távcső, ez olyan századfokra irányérzékeny. Az már nem olyan rossz, mert gravitációs műszerről van szó, ilyet még nem csináltak. És ez már 13 éve századfokra irányérzékeny, mert azóta van meg. Ez látszik is a működésében, már halódik szegény. Kérem benne cserélni ezt-azt már, tudod, mert előregettek a dolgok benne. Hát ez sokat működött, és ez már jól hangzik. Na, látjátok, feleim szüntükkel? Mik vagyunk? Ott van a távcső, az a sárga. Az elején egy vastag fekete filc van, tehát ez nem ilyen belekukucskálos távcső. Ebben egy ilyen rúd alakú érzékelő van, amit ő fölle bólogat, vagy forgat így oldalra, és a másik eltérítés általában a föld. Akkor miért mondom? Forog. Forog, persze. Forog a föld, az ég is így forog, és akkor nekem elég így csinálni a távcsővel fölle, az ég úgyis elfordul, és letapogatja egy darabját. Egy ilyen parallelogrammát letapogat. Most a horizontális nem ment sajnos, amikor itt fönt küzdöttem, elindítottam kétszer, és harmadszor is eldöglött a föld, az anyja keservét. De a vertikális az ment, mondjuk 10 000 fokot írjunk be neki, 10 000, nem. Hanem 10 000, az 10 fokot fog jelenteni, mert 1000 fokonként mér, és akkor odaírom neki, hogy elforgatás. Hopp. Kidobtam. Nem működik. Nem ilyen szaggatottan megy, hanem csak 2 másodpercenként kapunk képet föntről, ezért ilyen szaggatott, ez folyamatosan megy ez a távcső fölle, és 10 fokot föl fog emelkedni, és ott megáll. Kész. Megemelkedett 10 fokot. Tehát ez így működik, és akkor azt mondom neki, hogy vissza 10 fokot, akkor odaírom neki, hogy mínusz 10 000, na, nem jó. De majd jó lesz, majd én megnevelem őtet így, beírjuk neki, hogy mínusz, és legyen 10 000, és akkor 10 000, akkor visszamegy megint viszintesbe, ez így. Visszamegy. Ennek igazából ez csak egy ilyen bemutató, mert így is mozog, csak most nem mozog, mert már fönt küzdöttünk vele, sikerült elindítanom, rendesen elindult, megint bedöglött, megint elindult, megint bedöglött. Mert már szegény halódik, ez már 13 éves. És ilyen relékkel van megoldva, mert minden félvezetőt sínre tett ez a dög motor, ami benne van, hiába tettem rá diódát, gyors diódát, mindent tett rá, kinyírta. És akkor a végén bánatomban ráraktam relés vezérlést, tehát ilyen kis érintkezőkkel van kapcsolgatva a motor, ezt nem tudta kinyírni, úgyhogy ez jó. Csak annak meg az a baja, hogy eloxidálódik meg. Hát, 13 év alatt ezek már. Már egyszer kicserítem benne a múltkor, de azok is a fiókba eloxidálódnak, szóval hiába áll a fiókba, ott is elrosdásodik. Tehát, hogyha a légmentesen le lenne zárva, akkor talán nem, de nem volt légmentesen lezárva. És ez probléma. Na most mondanám, hogy menjél vissza 10 000-et, akkor visszamegy 10 000-et, na majd mindjárt kiadom neki a parancsot. Megkapta, jó van. Visszajelezte, hogy megkapta a parancsot, és akkor annak megy is lefelé. Így van. Tehát ennek vagy függőlegesen bólogatom, általában 10 fokot szoktam mérni, de akármennyit lehet neki mondani. De ez tud fejjel-lefele is mérni, vagy teljesen lefele is mérni. Lefele csak úgy tud mérni, 27 fokig tudom levinni. Beleütközik. Mert akkor beleütközik a mechanikába. Mm. És akkor úgy van beállítva, van ott egy ilyen kapcsoló, be van állítva, hogy 27 foknál azt mondja, a klotty, nem mész tovább te. Mert hogy nehogy kitörje a mechanikát, mert nagy erő van a mechanikába, mert ez ilyen nagy áttétellel van megoldva. Az új már nem így lesz megoldva, már léptető motorokkal fogom megcsinálni, de ez még nem úgy van megcsinálva. És léptető motorok is nagyon erősek tudnak lenni, és jók, de azért annyira nem erősek, hogy széttörjenek mindent, és ez a mechanika meg olyan. Ez ebbe akkora áttétel van, hogyha megfogod a tervcsőt, eltöri a főtengelyt is. Tehát az őrült erő van benne, hiszen sok áttételen keresztül forgat egy motor, egy ilyen csigák
csigátétele, mi egyébben nagyon nagy erő van benne, csigátétele forgatja, azzal mindjárt százszoros áttételt csinál, úgyhogy az nagyon, nagyon százszoros erő lesz benne, és akkor aztán a kárt csinál magába. Tehát az a lényeg, hogy itt van ez ez a műszer, megmutatjuk a weblapot is így, hogy lehessen látni. Tehát ez, várjatok, mindig itt hagytok. Tehát itt van ez a weblap, ez a weblapon rajta ez a távcső, amiről beszélek. Tehát ennek saját weblapja van, és hogyha lemegyek a weblapnak, majd pillanat, lemegyek a legaljára, akkor ott valamit lehet látni a legalján, ha valaki figyelmes. 2005, úgy van. Tehát ez nem az van, hogy most első felindulásban hallottunk a gravitációs hullámokra, és akkor most baromira felindultunk, és mink is valami hülyeséget összehoztunk, hanem erről szól a történet. Hanem sokkal, de sokkal fontosabb dolgokról szól. Ez az egyszerű bálvány, van ilyen nagyon jó panoráma állvány, csak az ilyen dög nehéz. Ez meg ilyen kis könnyű, ezt szoktuk mostanában vinni a műveledes jászba, mert ez ilyen könnyebb elvinni odáig, érted? Az már önmagában, hogy 10 kiló az állvány, az olyan nehéz, mint a dög. Komoly stand, jó, csak éppen nehéz. Vannak itt mindenféle ilyen érdekességek, ilyen állványok. Van itt olyan, amiben ilyen hordozható fogantyú van, ilyen, így, akárhogy billettetem, az mindig így áll. Szóval vannak ilyen állványok, kinek van arra ideje, nem vagyok én operatőr. Mondjad. A föld irányába van forgatva. Igen, azt a mondatot félbe hagytam, hogy a föld irányába forgatva. Az csak úgy lehet, hogy kiszerelem, fordítva beszerelem a távcsövet, akkor meg tudom csinálni azt, hogy lefele nézek vele függőlegesen, és úgy szkennelek vele így. Ha a földet le akarom szkennelni rendesen, akkor ott már viszont így forgatni kell a gépet, amellett, hogy így csinál, még így is forgatni kell, ugye? Ha körbe le akarom szkennelni, miért? Mert a föld nem forog alatta, együtt forog a földdel, tehát ha én le akarom nézegetni a föld magját, akkor nekem ezt úgy lehet letapogatni, hát gömb alakú, de ezt csak akkor tudjuk igazolva látni, hogyha letapogatjuk, és egy karikát látunk a képen, akkor gyanús, hogy ez gömb alakút alattunk, és egy nagyon nagy gömb alakú magja van a földnek, és ezért nagyon nagy a fajsúlya. A kőnek a fajsúlya, átlagfajsúlya, az csak olyan 2-4, 2-5, 2-7 a nagyon nehéz kövek, de azok ilyen körül vannak a átlagfajsúlya. A víz ugye 1, és ezért 1 köbdeciméter víz, az 1 liter. Ugye? Az 1000 köbcentiméter, az 1 liter. Tehát egy 10 centiszer, 10 centiszer, 10 centis kocka, az 1 literes. De gyerekeket szoktam szivatni itt, hogy számolt ki annak az akvárium, hogy hány liter víz fér bele. Szoktam, hogy jön neki, tudod, azt kiderült, hogy már másodikban tanítják, szóval miért mondom, hogy baj van a tananyagban. Másodikban tanítják a négyzetmétert meg a köbmétert, tényleg tanítják. De egy büdös rohadt szót nem mondanak erről, hogy az micsoda, komolyan, egy büdös rohadt szót. Most, persze, hogy a gyerekek lebegnek, hát ha nem érti, hogy miről van szó, sosem mondták el neki. Hát komolyan nem mondják el. A tankönyvben semmit nem találtam róla. Vagy hát talán ott van már a jobbaknál, hogy 1 méterszer 1 méter az 1 négyzetméter, de az agyában ez nem képiesedik. Tehát annyira a négyzet fogalma annyira nem képiesedik, hogyha megkérdezel egy átlag gyereket, hogy mennyi a kilesznek a négyzete, akkor minden hülyeséget mond, 66, 33, mindenféle számokat mond, az közben meg 81, mert 9x9 az 81. És ezt nem tudja, nem létezik, de nem tudja. Azt hiszed, hogy tudja. Utcán állíts meg egy embert, kérdezd meg. És a 100 emberből 10 nem fogja megmondani, hogy mennyi a négyzete. Tehát nem tudja, hogy a négyzetre emelés, mindenki tanulta, de egy nem fogja tudni. Hát valami katasztrófa, így fogja az ember a fejét. Tényleg ennyire le vagyunk csúszva, ilyen retardáltak vagyunk? És nem kell, hogy itt matematikus legyen azért, mert tudja, mi az, hogy négyzet. Hát ha megvesz egy telket, a négyzetmétert érteni kell, nem? Nem kell érteni, hogy mennyi egy négyzetméter, arról a téletben. Megveszel egy telket, és akkor rámondanak neked valamit. És hát semmi az egész, hát fogsz egy
Szorstokot leméred ettől eddig, mekkora a telek, és ki tudod számolni. Hát persze ahhoz egy kicsit kell tudni számolni. Egy kicsit, nem kell hozzá matematikusnak lenni, hát egy kicsit. Tessék, parancsolj. Egy pár felvételt lehetne nézni, amit lát a tárcső? Igen, lehet látni, de ez most semmit nem lát, mert ez most a világon semmit nem, ő csak letapogatva lát. Azt még meg tudom neked mutatni, mondom neki, hogy számolt ki az akváriumot, volt ilyen, mit tudom én, ilyen akváriumom is volt, amelyik sokáig megvolt, abba próbálgattam a gravitációs hajtóművet. Abba próbálgattam, egy 50x50x50-es medence volt. Tehát 50 centiszer 50 centiszer 50 centi, ekkora medence volt, és ugye az 5 deciméterszer 5 deciméterszer 5 deciméter, ugye? 125 liter, kész. Nem tudta kiszámolni. Tehát nem tudod kiszámolni, hogy mennyi 5x5x5? Hát ne baromkodjál már velem. És nem tudta kiszámolni. Na az volt, mikor már megmondtam neki, sem tudta kiszámolni. És 5x5 az 25? 25. Na, és akkor 5x25? és akkor nagy keservesen kiszámolta. Liter 25 az 100, meg 25 az 125. Úgy van, pontosan. Tehát ebben a gravitációs hajtóművet próbálgattam, működött egyébként a hajtómű, abba próbálgattam vízbe. Vízbe, és akkor úgy volt, hogy a hajtóművet ilyen diszkes dobozból csináltam meg, ilyen 10-es pakett dobozból csináltam meg, ez ilyen ekkora kerek doboz volt, és akkor ilyen szárnyakat szereltem rá, mert indulásnál el akart mindig így fordulni a vízben ez a hajtómű, a tömegtehetetlenség miatt, és akkor, hogy ne tudjon elfordulni, ez beakadt a sarokba, ugye, ez a két szárny, ez nem engedte elfordulni, úgy csináltam, hogy ott lazán mozogjon, de ne tudjon elfordulni. És akkor az működött. Ez igazából 25 g felhajtó erődöt adott tartósan, mert ezt kipróbáltam, hogy tartósan működik. Hát, de nem ez volt a lényeg, hanem egyszer kicsit túltúráztattam a motorokat benne, és kikönyökölt az egyik motor oldalra, 10 kis motor volt benne körbe, és az egyiknek a csavarja kiszakadt. És kikönyökölt oldalra, kinyitotta az oldalát a doboznak, de nem ez volt a lényeg, hanem az, hogy egy ilyen, ennyit ment a nagy sebességgel forgó rész, ennyit ment még, aztán nagy zajcsap van, megállt. És képzeld el, hogy fölötte volt, vagy 50-60 liter víz minimum, a hajtómű fölött, az fölment a plafonig, így egybe, és visszaesett egybe. Tehát talán egy liter ment ki a padlóra, a többi a 50 liter víz így fölment, meg visszaesett. A feleségem berohadt, hogy nem akarok özvegy lenni, mert akkorát szólt, mint egy kézigránát, bazi nagyot szólt. És megállt, viszont a hirtelen fékezésnél igazán megmutatta az erejét, mert megemelte saját magát, vagyis maga fölött az 50 literes, ezért a hajtómű nem volt 50 kiló, tehát megemelte maga fölött a vizet, az már repült volna, hogyha elég fordulatszámmal ment volna, de hát nem ment. Mert nem bírták a motorok, az volt neki a baja, hogy ez ilyen csúszócsapágyos kis vacak motorok voltak, és beszorultak, mint az állat. Tehát a centrifugális erő miatt úgy megszorultak, hogy már 40 voltot adtam a 12 voltos motorra, még mindig nem forgott. Tehát megállt, kész, vége. És akkor egyszer sikerült megforgatni, kicsit jobban, és akkor sikerült neki kikönyökölni oldalra, és pum, szétrepült az egész. De egy valamit tudtam, hogy igen, működik. Mert csak ez volt az érdekes. Az egészet azért építettem, működik vagy nem működik. Na, ez a Coriolis erővel működő hajtómű volt, és működik. Én nekem 25 g-ot adott, egy kis Zsolt nevezetű kis öreg, most már öreg barátomnak, aki akkor hozzám képest még kölyök volt, amikor eljött hozzám először, ilyen 18 év körüli, és elmondta nekem a találmányát, azt mondta, mellétettem, itt van a hajtómű a sarokba, mellétettem az enyémet, hogy na, itt ez jó lesz. Hát elsírta magát, hogy ő ezt szabadalmaztatni akarja. Mondta, hogy szabadalmaztassad, meg, csinál. Hát mondom, sokra nem viszed veled, de hát próbálj, én nem veszem el az örömödet, és tényleg nem vettem el az örömét. Ez ágamban nem volt, de működik a dolog, a Coriolis erővel is lehet hajtóművet építeni, és vannak még sokkal jobb módszerek is, amihez nem kell ilyen nagy tömegeket forgatni, és mégis működik. Most olyat csinálok, ami már csak egy ilyen kis fingilingi
ez a, ami nyitogatja, olyan motorral játszadozok most, ami nyitogatja ezeknek a diszkeknek az ajtaját, tudod, ami kitolja a tárcát, betolja. Tudod, a kávétartó. Kitolja a kávétartót, behozza a kávétartót. Na, az, és azzal az egy ilyen kis, pici kis, lapos kis motorka, nekem az bőven elég. Tűnik, nem erővel kell ezt már csinálni, itt már másról van szó. És fog működni, és biztos, hogy fog működni, nagyon izgalmas lesz, mert akkor már szinte semmi erővel meg lehet csinálni. Na most ezek a kis motorok nagyon keveset fogyasztanak. A Coriolis hajtóműhöz nekem itt vannak a hozzávalók, hát az ilyen 42 voltos tankmotorokat szereztem, tudod, ilyen tankba való motorokat szereztem, ilyen nagyon bika 42 voltos motorokat, mert nagyon nagy erő kell a forgatáshoz. Különben, ha nem erős csapágyom van, beszorul, tönkre megy, beszorul, kész. Nem működik. De ha jó, akkor meg lehet ezt csinálni, de akkor is tengelyirányban meg kell tengelyirányban meg kell támasztani, talpcsapággyal. Szóval olyan dolgokat kell csinálni, amire egyébként nem is gondolna az ember, hogy ne szoruljon be az egész forgás közben, mert egy ilyen nagyon erős, friktív erők vannak ott, ilyen csavaró erők vannak benne. A másik hajtómet is csináltam, de ott is a friktív erő szétszette. Tehát olyan csavaró erő lép föl, hogy azt el sem hiszed. Most éppen mesélte az egyik barátom, hogy ő ült ilyen széken, amit megforgattak, és egy biciklikerék volt a kezébe, és akkor megforgatták, akkor a biciklikerék elment fölfele, ugye? Így fogja a tengelyét, megforgatják, és egy ilyen zongoraszék ráülsz, megforgatnak téged, akkor a kezed így fölemelkedik, persze, mert a hajtómű, a kettős forgás miatt a hajtómű elkezd működni. És igen, hát ezt aztán utána még a Coriolis erőt is kivették a függvénytáblából. Tehát a leírását, hogy omega 1-szer, omega 2 per R nézet, ezt a leírását is kivették, az a két szögsebesség szorzata, ugye? Na most a két szögsebesség szorzatából érted, hogy ez is forog 10 000-et, az is forog 10 000-et, akkor az már ilyen tonnás izéket megemel a levegőbe. Hát, ha tudod forgatni 10 000-en, mert nem akarám forogni, nagyon erős cuccok kellene hozzá, nem olyan egyszerű. Na, itt van ez a távcső, és ez működik, és mi az, amit nem mondtam el neked, valamit még kérdeztél? Képet. Ja, képet. Képes leszek azt is mutatni, de nem tudom, hogy hol van. Jaj. De, tudom, hát én tudom. Most már azért is tudom. Tessék? Nem, ha van internet, nem probléma, internet nem, kettes. De ki akarok vele lépni, mert akkor belemegyünk abba, hogy internet, hunok.hu, és, de nem is kell hunok.hu, megnézzük mindjárt, hogy igaz-e az én állításom, hogy bejött a Google, és akkor a Google-nak a, miért nem jön be a Google felirat, na itt van. Itt van a Google, és akkor azt mondom neki, hogy új ablak 11. Nem, 51. Új ablak 51. Beírod azt, hogy új ablak 51, és beütöd, és meg lesz. Itt van, megtalálod. Elsőnek behozta, látod? Csak azt beírod, hogy új ablak 51, ott van a gravitációs távcsőről egy cikk. És ha majd behozza, hát majd ha behozza, hozd be, mert agyoncsaplak. Katudra. Nincs egerem, csak így ütögetem a tasztatúrát. Itt van, megvan, tessék. Kíváncsi voltál, hogy milyen. Itt a távcső, valaki kérdezte tőlem a szögmérőt, itt látszik a szögmérő, az a fekete kerek, az a fekete kerek, itt ez. Ez a fekete kerek, ebből a kábel, ami jött kifele, ebből a feketéből. Ez a távcsőnek le van szedve az oldala, és ez egy olyan szögmérő, ami 360 000 jelet ad ki egy fordulatra. Az nem kevés. Ez nagyon, nagyon érzékeny szögmérő. És a másik szögmérő is ugyanilyen érzékeny. Nem kapsz 1 millióért egy ilyet. Nem kapsz. Biztos lesz benne, hogy nem kapsz. Mert hogy ez azért ritkás mostanában, és ez a kép, mondtad, hogy mutassak egy képet. Ez az első képek közé tartozik, amit fölvettünk vele. Itt még nem zengett annyira a távcső, mert csak egész kis pozitív visszacsatolás volt.
az a fehér paszni, az ott fölül, az a fehér pöttyökből álló paszni ott balra fönn, az az Andromeda galaxisnak a fele. Tehát csak a fele, a felső része hiányzik, ugye, fölötte is lenne még ennek a fehér pacának egy folytatása, de a speciál éppen nem látszik, és mellette az, ez az M110 mellette, nem, M45, bocsánat. És az benne a, itt lent a sarokban, anyám, itt lent a sarokban van egy csomó, ott a jobb alsó sarokban a képen van egy csomó kis fehér pöttyöcske, azok fekete lyukak. Tehát az egy kupaszban egy csomó fekete lyuk. Most ezek piszok messzire vannak, mert hogy már nem csinálnak zengést. De mégis olyan tüskét csinálnak a mérésnél, hogy fehér lesz a színe, ezek csak álszínek. Tehát nem ilyen színű semmi, hanem csak a térerő a nagysága, a zaj nagysága, mert zajt mérünk, gravitációs zajt, és a gravitációs zaj irányát tudjuk nagyon pontosan már mérni, és képpé alakítani. Ez a gravitációs tápcsőnek az első képei közé tartozik. És aztán persze mindenféléket csináltunk. Itt például a Jupitert és a Holdat nézegettem vele. Itt nyugaton volt itt az égen, a Jupiter meg a Hold. Azért ilyen ereszkedő ez a parallelogramma, mert nyugaton van. És az benne az érdekes, hogy a Hold egy sokkal erősebb, vagy a Jupiter egy sokkal erősebb sárga színt csinál, mint a kék Hold. Mert a Hold az csak kék színt tud csinálni, az egy sokkal gyengébb zaj, mint a Jupiter, ami nagyon távol van ide, hát ötször olyan messzire van, mint a Nap. És mégis még ilyen sárga zajt csinál nekem, tehát nagy zaj. Hold meg nagyon közel van. A Hold meg itt kering tőlünk 380 ezer kilométerre, és az kisebb zaj csinál, mint a Jupiter olyan messziről. Tessék, parancsolj. Tömege miatt, így van. A Jupiternek a tömege is óriási nagy, hát a nagysága is, ugye, ha egymás mellé raknánk 13-szor a Földet, akkor lenne akkora, mint a Jupiter egyenlítője oldalnézetbe. Tehát így egymás mellé raknánk, akkor lenne olyan nagy. 13 Föld egymás mellett, akkor lenne olyan nagy, mint a Jupiter. Őrült nagy. Na nem a tömege, hát azért gondolj bele, hogy ez csak egy egyenlítő hosszát mutattam vele, hogy 13-szor olyan nagy az egyenlítője, mint a Földnek, hát azért az nagyon nagy. Nagyon nagy, és itt azért érdekes ez a dolog, mert ezt utána megismételtem ezt a mérést, rá egy 2-3 órával megismételtem a mérést, mert amikor földolgoztam, rájöttem, hogy hú, itt nagy dalag van, egy jutalásban volt a Jupiter, nagyon szétesett ez az egész webla, és itt még egyszer fölvettem, itt már lenyugodtak a hegy mögött. Tehát már ott lent voltak a hegy mögött, jobbra tőlem, itt egy, amerre mutogatok arra, ott egy hegy van. Hát nem nagy hegy, csak 250 méter magas, tehát vagy még alacsonyabb, de inkább dombnak, egy nagyobbacska dombnak lehetne mondani, ez egy düne itt mellettünk, tehát nem igazán hegy. A dűnék azért veszélyesek, mert földcsúszomlás csinálhatnak. Egy kicsit jobban megtalálázni, egyszer csak ilyen így lejön az egész az alulra, így lecsúszik, a földcsúszomlás azért szokott keletkezni mindenhol. Azok még a holdütközésnek az utóhatásai. A Holddal összecsapódott a Föld, és amikor összecsapódott, akkor rengeteg anyag hullott le a Holdról, tehát ilyen holdpor, de még most is óriási hullámokat csinálhat, gondolhatod, hogy háromszor körbejárta a Földet, jegyezték fel az Eszkimó. Tehát, hogy ez a hullám háromszor körbejárta a Földet, olyan őrületes cunami volt, gondold el, hogy ez ilyen kilométer magas hullám volt, tehát azt el lehet felejteni, hogy tudok úszni, jó, akkor már ússzál csak az egy kilométer magas hullámba. Tehát csak 100 méter víz van fölötted, nem több 100 méter, és hirtelen lemegy rólad, mi lesz? Fölforra véred. Hát ne vicceljetek, hát az őrült durva dolog. Hát a buvár nem lehet csak úgy lemenni 500 méter mélyre meg följönni, nem lehet ám. Már 100 méterre lemész, már az is veszélyes, hogyha gyorsan jössz föl, mert hogy csak úgy lehet följönni, hogy följössz egy darabig, ott vársz egy darabig, félúton, és amikor már kiegyenlítődött a véredből a nitrogén, akkor följebb jössz megint, akkor megint egy kicsit vársz, megint följebb jössz különben, följössz és fölforr a véred, olyan, mint a szódavíz, vagy a kólás üveg, mint amikor kinyitod, akkor pff, ilyen izé lesz belőle, buzgár, hát ugyanaz lesz a véredből is. Ilyen hab,
habot kezd csinálni. Igen, de egyszer elkezd habzani a véred, fölmegy a fejedbe ez a hab, mi lesz? Hát semmi. Pillanatok alatt sötétség, aztán annyi. Annyi, mert hogy nem kap az agyad vérellátást, tápanyagot, akkor az 8 perc múlva azt mondja, köszi, ennyi volt. Tessék, parancsolj. Van olyan búvár, aki ezzel vitézkednek egy kötélen, vagy valami ródon lemennek, fejjel lefelé a tengerbe, 70 méter mélyre, és igen, visszajönnek. Tudom, tudom. Vitézkednek vele, de egyszer majd kírják a sírjára, hogy így még nem jártam. Mert azért ott áll a keszon, a hajón, a vitézkedés mellett ott a keszon, és megvannak a rosszulétnek a speciális jellemzői, és hogyha azt megcsinálja, akkor lefektetik, mert hogy ne menjen föl a hab az agyába, lefektetik. Szóval csak furcsaságokat csinálnak, hogy a buborékok a lábába menjenek, ne a fejébe. Mert ha a fejébe megy, akkor vége van. Kihagy a vezérlés a lábadba, hát lehet, hogy le kell amputálni a lábadat, de még életben maradsz. De hogyha a fejedben esik, akkor nem maradsz életben. Amputálni lehet. Amputálni a fejét. Amputálni a fejét is lehet, csak akkor már... Ja. Na, itt még egyszer mutatom. Itt jól lehet látni, hogy ez alatt, az idő alatt a hold mennyit hátrált az égen. Ha emlékszel az előző képre, majdnem alatta volt a hold a képen. Visszamegyünk, megmutatom. Nézd meg. Tehát majdnem alatta... Nézd meg, hogy majdnem alatta van, itt lesz mindjárt. Az a Moon feliratú, az a Hold, és a Jupiter az Jupiter. Tehát majdnem alatta van, és hogyha megnézed a későbbi mérésnél, ez alatt az égen a Hold ennyit hátrált a Jupiterhez képest, tehát nem egyforma sebessége mozognak az égen. Itt lehet látni, hogy már jó kijött alóla, hát balra elment a Hold. De egy valami nagyon fontosat lehet látni a képen. Itt még nagyobb a torzítás, mert már nem esik bele a Hold és a Jupiter a csíkba, ott majdnem beleesett az előző képen. Itt már nem esik bele a Jupiter meg a Hold, ugye kicsit följebb viszem, hogy lássad ezt a dolgot, mert én látom magamban, de neked is jól lenne látni. Nézd meg, hogy itt már egészen a csíktól jobbra vannak. Tehát azt jelenti, hogy ott lent már nagyon máshol látszik a Hold, meg a Jupiter, mint a csillagászati távcső, ahová teszi. Mert ez igazából ez egy csillagászati program, mert én hát ugye csillagászkodok, az itt látszik mellettünk, ugye a mellettünk lévő távcsövekből, hogy szoktam is, és szeretek is csillagászkodni. Gyerekeket is tanítjuk a táborba, nyári táborba csillagászkodni. Megnézzük a Szaturnuszt, a Jupitert, a Holdat, amit lehet nézni, mert hát azért nem lehet akármit, de azért lehet érdekeseket nézni, és a gyerekeknek borzasztó nagy élmény. Nem nézett bele soha távcsőbe még, talán ilyen kukkerban már nézett, de csillagászati távcsőbe kevés gyerek nézett, még a felnőttek körül is kevesen néztek, és akkor én ezt megmutatom neki, és nagyon élvezik. Nagyon élvezik a gyerekek. A tinédzserek természetesen lázadnak, de én már öreg róka vagyok, a sok unokámmal, tudod, én már öreg róka vagyok, és a lázadások nekem megvannak, hogy kell lekezelni azt, mert én nem tartok neki ellent, ahogy ő elvárná, mert otthon a szülei ellent tartanak neki, de én nem tartok neki ellent. Azt tudom neki, hogy igazad van. Na hát a nagypapa azt mondja, hogy igazam van a francba. Érted? Azt mondom neki, hogy igazad. Nincs neki igazad, de azt mondom, igazad van, fiam. Jó van. És akkor, de most nézd csak azért ezt. Nézd csak, még sincs igazad, jaj, de ciki. De addigra már oda nézett. Érted? Mert oda se néz, hogy neki igaza legyen. Tehát ugyanezt csinál, mint a gyerek, úgy csinálják. Tehát ide, ezt a gravitációs távcsövet addig három fizikus barátom látta, egy értette. Az értette, az nagyon beindult. Aztán még van egy másik, aki értette, de úgy csinált, mint a nem értené. Mert ugye félti az állását, mert még dolgozik. A másik, az öreg, az már nem dolgozik, az már nem félti az állását. Akadémikus, de nem félti az állását, mert már kutya szar, a nyugdíja már ugyanúgy megjön. És már nem félti.
és gondolkodni kellett, és rájött arra, hogy amiket én mondok, én nem vagyok fizikus, nem vagyok biológus, nem vagyok kémikus. De el tudom mondani, hogy mi a gravitációs hullám, el tudom mondani, hogy működik a tömegvonzás, el tudom mondani, hogy miért megy a fény fénysebességgel, miért nem lehet a fénysebesség fölé gyorsítani a tárgyakat, és így tovább. Tehát ezeket a dolgokat nagyon jó érvekkel ugyanabban a rendszerben el tudom mondani. Nem egy másik rendszerben, hogy mindegyikhez külön simlit kell csinálni, nem, ugyanabban a rendszerben, nem kell semmit javítani, az ott megvan, és működik. Ezben a lényeg, hogy működjön. Nem tudnak működő rendszereket csinálni, az egész atomfizika nem illeszkedik a mechanikus fizikához. Tehát a mérhető, kézzel fogható fizikához a kvantummechanika egyáltalán nem illeszkedik. Jól lehet látni, hogy a kvantummechanika elnevezés is már azt mutatja, hogy egy bazin nagy erőlködés. Miért? Mert a kvantumok azok javarészt csak hullámokból állnak, de mégis úgy beszélnek róla, mintha mechanika lenne. Érted, mi a baj? Tehát még a newtoni szarakodás ott van benne, mert a newton szent, Einstein szent. Tehát szenté van nyilvánítva, nem lehet megkérdőjelezni, én szent. A szent a szent. És úgy tanítják, mint egy szentet, mert nem, ők nem tudnak tovább lépni, mert ők nem annyira szentek, mint az Einstein volt. Az egy kicsit szentebb volt náluk. És itt kezdődik a probléma, hogy már feszíti a fizikának a nyakkendő, a nyakát, ugye, mert hát nem illik rá, túl szoros az inge, szóval már nem jó rá az inge, kilőtte, kiiszta, de még megpróbálja begombolni az zakóját, már tiszta erőből nem bírja összehúzni, kiiszta az zakóját a fizikus, tudod, a szellemi zakóját kiiszta, de azért megpróbálja valahogy rásózni az emberekre azt a baromságot, amit még ő tud, aztán jól van. Na most egyszer csak így megdől az egész, és akkor keletkeznek a nagy Anda bandák. Most kérdezted, hogy még mutassak valamit, akkor még mutatok valamit, mert aztán 5-6 óra lesz mindjárt. De nézd meg, ez a nap, ott az a fényes az a nap, oda is van írva szám, ami ugye miért érdekes, mert angolul ugyanúgy mondják azt is, hogy fiú. Érted, miért érdekes? Ezek fogányok? Lehet, hogy fogányok? Mert a napra azt mondták, hogy fiú. Tényleg? Mert igen, egyébként teljesen így van. Teljesen így van. És a napba öltözött asszonynak a fia, ugye, hogy adja magát. Mert a napisten fia. És érdekes, hogy a japán császárok is mit mondtak? Ők is ugyanezt mondják. Ugyanezt mondták. Képzeld el, hogy ugyanezt mondták. És nem hazudtak, nekik igazuk van. Jézus is a napnak a fia. Nagyon érdekes. Nagyon érdekes. Tehát itt a nap, és nézd meg, a napot nem tudtam ezen a felvételen fölvenni, az a két fényes csík, ami ott keresztben van, az a napnak a felső rétege, és a belsejénél hanyat vágta magát az erősítő. Tehát akkor a bazin nagy jelet adott, hogy az erősítő így kivegült, és végem van. Ott agonizált szerencsétlen a határértéken, és nem, egy üresség van ott. Tehát azért van ott üresség, mert hogy agonizált szegény erősítő, és kénytelen leszek átszerkeszteni ezeket a weblapokat, mert hogy annyira szétesik a izén, annyira szétesik már az újabb megjelenítőkön, de majd, mert hogy azokat átalakították, hogy a telefonokon is megjelenjen, tudod, és akkor másmilyen lett. Na, itt egy nagyon érdekes felvétel van, ez olyan, mint a szocialista párt, hogy kívül zöld, belül vörös. Igen, hát ez a, mert tudnék, az a hold, az a jól láthatóan egy sűrű zöld, az a lila, az sokkal hígabb. Körülbelül egy a fajsúlya a lilának, és körülbelül 2,5-3 a fajsúlya a zöldnek. Nem tudom, akkor rájöttél, hogy ez micsoda? Víz. Belül víz, kívül szikla. Vagyis ez egy bazi nagy kőből lévő víztartály. Egy baromi nagy. Hát olyan 100 km vastag fala van, vagy 500 km, az meg nem tudom, de jó vastag fal. Itt látszik, pontosan látszik. A másik fal is látszik, ott balra lent a sarokban van egy kis zöld pötty.
az a túloldala a holdnak, tudnék, ilyen keresztbe sikerült ezt elkapni, és az is látszik, hogy valamilyen szerkezetek vannak a hold belsejébe, azok a lilában lévő ilyen zöld cikák, tehát valamilyen traverzek, vagy nagy vasávány, vagy franc tudja mi van benne, ilyen tartók. Tehát igen, és hogy nem, érdekes, fölmerült másnak a fejében is ez. Például egy orosz űrhajóstól személyesen hallottam, hogy te figyelj, a holdon annyi víz van, mint a földön. Ezt számolták ki, az oroszok. Tehát kiszámolták, hogy de a holdra való becsapódáskor keletkező zengésből, a visszaverődőségből, meg egyebekből, ahogy a földrengésből is számolgatják a föld belső szerkezetét, ugyanúgy kiszámolták a földrengésből, hogy becsapódik valami a holdra, akkor az egy darabig kong. Tehát, és nekik van fönt még működő fényjelenről, sokáig elmegy, még működő valamilyen földrengés jelzőjük, meg akármicsodájuk, amerikaiaknak is van, amik talán még működnek, hát azt ők tudják, hogy még működik, vagy nem. Tehát még az adó is működik, tehát leközvetíti ide a földre azt a mérést, és hogy nem, mert például megszólalt a lézertükör is megszólalt, valamit mértek a lézerrel, mértek a holdat lézerrel, és egy helyen nagyon megszólalt, azt kiszámolták, hogy hol van, pont az orosz Dunahodnak valami tükre. Valamilyen direkt ilyen fázisfordító tükröt raktak rá, és az a fázisfordító tükör vissza, mint a bicikli prizma, ez visszaverte a földre azt a lézert, és akkor tehát azt mérték, hogy mi ez itt. És akkor még egyszer mérték, a frazba, ott van. És megtalálták, kiszámolták, és ott valamelyik orosz vagy amerikai tükör, azt én meg nem tudom már mondani, valamit annak idején, amikor a holdra leszálltak és letettek valamilyen műszereket, abból még működik az a visszaverő tükör. És abból meg lehet mérni a holdnak a távolságát, mert kiadsz egy impulzust, és a visszaverődési időből nagyon pontosan meg lehet mondani a holdnak a távolságát. Ezt már nagyon pontosan tudjuk mérni. Ki kezdte ezt? A Baj Zoltán 45-ben. Gyerekek, ilyen a megszállott. 45-ben mi volt? Háború vége. Háború vége, de bogárkám, mi volt? Rim, rom. Semmi. És ennek a radarja működött. Bement, mert ő neki egy élete volt, egy halála, meg akarta mérni a hold távolságát. Megcsinálta a radart, ez a hülye háború megkitört. És addig nem nyugodott, még nem tudta üzembe helyezni, és lemérte a hold távolságát. A lánya a tévében sokáig bemondónő volt, a Baj Éva. Az volt a lánya a Baj Zoltánnak. És a Tungsramnak a tetején volt ez a radar, és lemérte vele a hold távolságot. Mert a visszaverődési időből pontosan lehet, kiadott egy impulzust a hold felé, és várta, hogy mikor jön vissza. És az olyan jó 2 másodperc után jön vissza, erős 2 másodperc után, mert a hold ugye a fénysebességgel az 380 ezer kilométer körül van a hold, ilyen 1,3-4 másodperc még odaér, meg ugyanennyi még visszaér, tehát majdnem 3 másodperc múlva kapsz egy vízhangot, hogy tehát elkiabálod, hogy kakuk, az visszajön, hogy kakuk, de csak annyi idő múlva. És visszajött neki, tehát már akkor lemérte. Például a hologramot ki az, aki csinálta? Éppen egy speciál, megint egy magyar volt, akit úgy hívtak, hogy Gábor Dénes. Ugye? Az is egy speciál, egy magyar volt, és mit akart csinálni? Bele akart nézni a neutron belsejébe, vagy a proton belsejébe. Egész pontosan ugyanazon dolgoztam én is. Ugye, csak nagyon nehezen ismernek el ilyet, mert ugye, hát ugye ha nem a mi kutyánk őke tojta, akkor az nem számít kutyának. Tehát így működik. Tehát az, hogy nagyon nyilvánvalóan világosan látszik, hogy ebben, hogy mondjam, kis prekoncepció van becsúszva, mondjuk a Nobel-díj bizottságban is. A Pintér el is mondta, hogy ott benne volt ebben a Nobel-díj bizottság, egy kémikus, magyar kémikus, elmondta, hogy itt már lobbik vannak, már semmi köze nincsen ahhoz, hogy mit fedezett föl valaki, az szart sem számít. Mi számít, hogy kinek a kutyája kölyket ojta, és mennyi pénzt fizetett ide, mennyi pénzt fizetett oda, csak ez számít, már semmi nem számít.
És hát ugye az nyilvánvalóan mutatja, hogy van vagy 14-15 magyar Nobel-díjas, abból egy kapta Magyarországon. Egy. Miért? A háború volt, igen. A cenzorok éppen bujkáltak valahol, ugye? És háború volt, akik addigi cenzorok voltak, akik az egész lobbit kezelték, hát azok éppen valahol nagyon bujkáltak, és nem tudtak ott lobbizni. És akkor megkapta a Szent Györgyi a C-vitaminért, ugye? De egyébként nem kapott senki, a 14 kapott, de csak a külföldön. Amerikának fedezte föl, Németországnak, Svédországnak, valakinek fedezte föl a dolgot. Nem magának. Hát a nevét úgy beletették, de hát a pészt nem ők kaszálta le, hanem azt majd azok ott, akik ott helyezkednek. Erről szól az egész világ már. Tehát erről szól az egész világ. És itt látszik a jobboldali képen egy másik napról és az M45-ös galaxisról egy zajkép. Itt is a nap inkább csak két csík. Megnézed. Tehát az a napnak a felső rétege csak, ami ezt a zajt kelti, és az nem azt jelenti, hogy a belseje nem kelt, hanem azt jelenti, hogy az kiültette az erősítőt a fenébe. Tehát az volt a nagyon érdekes. Tehát láttál akkor képet a távcsőről? Igen. Na. Kérdésem lenne. Mondjad. Azt szeretném megkérdezni, volt a holdütközés. Igen. Egy kőzet határolja a hold felszínét, és szó volt róla régebben, hogy a földkéreg sok helyen megrepett a közés során. A holdkéreg nem repett meg, mert akkor a víz... Bizonyára meg valami baleset, bár ugye egy labda másképp működik, mint egy merev test. Mert arra gondoljál, hogy a nyomás másképp terjedt ebbe, meg másképp terjedt abba. Tudnék, nincs tele vízzel a hold, mert a hold egy konkáv tenger van a holdban. Megnéztük belülről, marha jó. Ilyen konkáv tenger, ilyen homorú tenger van. Nem domború a tenger, mint a földön, hanem homorú. Persze, mert a belsejében van egy tartálynak, ami forog. És a forgó tartály miatt ez fölrepül a falra, ez a víz, és körbe-körbe egy homorú tenger van. Az a föld... A hold lassan forog. Lassan forog, ugye 28 nap alatt forog legyen. De hát azért... Ha meg kiszámolod, akkor az éppen elegendő, hogy oda fölkerüljön a számod ki. Rá fogsz jönni, hogy kijön. Mert nagyon nagy kerületet ír le, tehát ki fog jönni neked, hogy az bizony működik. Ki kell számolni. A vödörvíz lassan forog, amikor itt csoválod egy vödörvizet egy kötéllel, ugye? Nem nagyon gyorsan forgatod, hanem csak így forgatod, és nem borul ki a vödörvíz. Így. Forgatod egy kötéllel a vödröt tele vízzel, és nem borul ki belőle a víz. Pedig csak ilyen lassan forgatod. Na, ott a holdnál is van ilyen, és nagyon érdekes, mert az oroszok is azt mondták, hogy víz van benne, most már az amerikaiakkal nem beszéltem, de valaki mondta, hogy ők is mondták, hogy a mérések alapján, ilyen holdszondák mérése alapján bizony a holdban víz van belül, Az a víz, a következő víz korszaknak a vize, tehát a Földön meg fog semmisülni minden. Úgy, ahogy mond, érdés mond, minden. Tehát annyira minden, hogy semmi nem marad. De nehogy elkeseredjél ezért, mert a vége mindennek, szóval nehez kezdjed el csinálni, mert a lelked nem. A lelked az túléli, és a lelkeket már előtte összegyűjtik. Tehát már komoly lélekbegyűjtés lesz. Előtte meghalok. A harsonák megszólalnak című történet, ugye? És akkor előtte meghalnak. Tehát ha azt veszed észre, hogy körülötted sorba összecsuklanak az emberek, mint a rongyzsák, sorba mindenhol mindenki összecsuklik körülötted, és te meg nem csuklasz össze, akkor te meg fogod érni a végítéletet. A többieket meg kivonták a forgalomból pont azért, hogy ők ne érjék meg. Tehát a testük nem fáj, nem izé, mert ők is megsemmisülnek a rendszerrel együtt, viszont őnekik a lelküket már rég összegyűjtik, és viszik elfele innen. Akkor be lesz gyulladva, ha maradsz, és körülötted már mindenki összecsuklott, az azt jelenti, hogy te bűnös vagy, gonosz bűnös ember vagy, és akkor te meg is kapod a büntetésedet, te látni fogod a végét. A többiek nem látják a végét, azok csak összemennek, elalszanak, kész.
és nem fáj nekik, nem történik semmi, és ezeket elviszik, és vissza fogják hozni ide a Földre, miután a Földet teljesen kiég, az összes atomfegyver fölrobban, tehát egy őrült nagy tűzözön lesz, és akkor utána ezt az egészet, de vagy 2500 évig kell takarítani a szart utána, a rádioaktivitást, amit tudom én, tehát egy csomó baj van, és akkor minden el van, káros dolog el van takarítva, gyönyörűen berendezik újra a terráriumot, lesz benne víz, a vizet a Holdról fogják átengedni, mikor a vízöntő korszak végén. Miért hívják ezt a korszakot vízöntőnek? Na, Pistike, ugye, miért hívják Pistike vízöntőnek? Hát azért, mert akkor öntik a vizet, persze, át a Holdból. Mert ott van a Holdban a következő világkorszakhoz a víz. Édes víz egyébként. Az a nagyon érdekes, a Holdban édes víz van. Nem sós. Nem édes víz. Annyira, hát annyi só van benne, mint az édes vízben állunk, mert az édes víz sem desztillált víz. Bár esővízből keletkezik a mi ivóvíz, de az esővíz az desztillált víz, meg a hólé, de aztán közben, miközben folyik lefelé a folyóba, a patakokba, stb. Föloldja a sziklákat, és ott beleoldódnak ezek a sók az ivóvizetbe. Igen. Tessék, mondjad! Nekem ez a kérdésem, hogyha az egész Földről ugye elpárolog a víz valahova, illetve a komplett, az egész Földnek a kérge 50 méter mélyen üvegesre ég. Igen, ez így igaz. Akkor itt hogyan lesz földművelés? Hát lesz földművelés, sőt, lesz föld is, meg földművelés is. Hát ezért mondtam, hogy utána még rendezni kell a dolgokat. Na, hát a vizet azt tudjuk, hogy honnan lesz, de a föld meg a... De mondom, igazából az a föld, amit te földnek nevezel, az ott van az óceánok fenekén, amit lesodort magával az évezredek alatt, ugye a folyók levittek az óceánba. Ezt gőzerővel gyűjtik kifelé az óceán fenekéről a ilyen robotok, de bazi nagy robot, valami robotok. De őrült nagy, tehát ilyen kilométeres nagy robotok rohangálnak az óceán fenekén, és ilyen, hát ilyen négy emellett magasan gyűjtik kifelé az anyagot, és küldik el valahová az óceán fenekére. Tehát a termőföldet lopják, mi is mondhatjuk, meg az ásványainkat, mert ott abban mindenféle ásvány van, abba az iszabba, ami ott van az óceán fenekén, vastag. Nagyon vastag, és nagyon sok iszap az. Most azt vissza lehet hozni, azt az iszapot. Hát már csak azért is vissza lehet hozni, mert nem lesz víz. Tehát nem kell 5 km mérő fölhozni, hanem a felszínen lesz. És akkor vissza kell vinni a megfelelő helyekre, szét kell planírozni, megcsinálni. Na, erre kell még egy csomó idő, hogy az égi rendszer visszarendezze a Földet lakhatóra, és akkor visszahozzák, amikor már lakható, visszahozzák ide az embereknek a lelkét, és kapnak egy testet. Egy ilyen, hát olyan éppen fiatal felnőtt testet kapsz, tehát mint most egy 16 éves kör olyan fiatal testet kapsz, mindenki. Az egylábúaknak is két lába lesz, az egykezőeknek két keze lesz, egyfülűeknek két füle lesz. Tehát mindenki visszakap, és egészséges lesz. Tehát mindenki egészséges lesz, kivétel nélkül. Ez egy ilyen fazon test, olyan, mint a konfekció test. Annyi lesz a különbség, hogy a déliek alacsonyabbak lesznek, az északiak magasabbak. Ilyen szürkés, ilyen világos szürke test, ilyen galambszürke, mint a gerle. Ilyesmi szürke. Jó ronda. Nem azért, mert szürke, nem, hát annál még rondább. Igen. Annál sokkal rondább. Viszont 1000 évig elélsz benne, gyerekeid lesznek, mint a tenger, könnyebben szülnek a nők, sokkal könnyebben. Majdnem csak elpottyantják a gyereket, szóval annyira könnyen. Lesz vagy 30-40 gyerekük, ugye 1000 év alatt mindenféle megtörténik. Tehát elkezdenek szaporodni, sokasodni a földre visszarakott lelkek, akik egy új testben itt fognak élni. Egy érdekeset, az atya mond, mesélte, nagyon aranyos, tehát találmánya van neki, hogy a bűnök elszíneződést fognak okozni, mindjárt. Elszíneződést fognak okozni, az azt jelenti, hogy ha hazudsz, akkor elpirulsz, ha lopsz, akkor elzöldülsz, stb. Tehát az egész böröződ lesz.
És akkor kész, akkor nem tudod lehazudni, hazamész, hogy valamin az öd vagy anyád, apád, mindenki tudja, hogy loptál, kész. De nem, hiába, hogy próbálkozol, aztán nagyon sok munka árán elhalványodik ez. De elhalványodik, de kemény munkát kell érte végezni. 10-20 év kőkemény büntetés van, mire visszahalványodik. Hát akkor már meg fogja mindenki gondolni, hogy nem akarok lopós piros lenni, vagy mit tudom. Pinokkiónak az orra. Pinokkiónak az orra, igen. Tehát, hogy nem akarok ilyen vagy olyan lenni, ez ennyire fog működni. Hazudik, akkor Pinokkió. Ugyanaz. Tehát ez a gondolat már nagyon hasonlított arra, amit most én elmondok, de itt lesz vagy 12 féle szín, és akkor a jó ember puder nagyon divat lesz. Ugye, mert hogy ilyen jó ember krém, hogy ne látszon, hogy ő piros is akkor. Most pirosítják a hegyi levegőt, nyomkodnak a csajok a pofájukra, hogy pirosabbnak nézzen ki, akkor meg majd fehéríteni akarják, és akkor fordítva fog működni. Parancsolj! Azt szeretném kérdezni, hogy ezt a monumentális munkát, ezt kik fogják elvégezni? Monumentális mi? Munkát, hogy a földet újból lakatolják. Hát azt nem földi technikákkal csinálják. Nem kik azok, akik ezek a munkások? Ezek a szarpucolók. Itt leszek. Ez egyik vezetője leszek a szarpucolóknak. Nagy perspektíva, 2500 évig szarpucol. Ilyen szippantos leszek. Igen. Mi? Az a szippantos, az nagyon jó humora volt, a csaj nem jött hozzá feleségül, hanem már hirtelen megváltoztatta is. Elment másikhoz. Betette a csövet az ablakon, a szippantot, és telenyomta a lakodalmat. Legyen szerencsétek, durr! Telenyomta az egész lakodalmat szarral. Hát ez volt. Ült érte vagy a tévet? Hát nem tudom, hogy mennyit ült érte, de jó vicc volt. Na, végül is jobb, mint ha megölte volna őket. De humornak jobb volt. Ez egész ország ezen röhögött, nem? Hát azért mégis más. Röhögve mész a sitre, és ha bemész a sitre, akkor mindenki, hogy te vagy a szarszimpatus! Nagyon jó volt! Mindenki így fog reagálni, nem? Nem ilyen anyagyilkos szerűen, hogy mindenki gyűlöl meg utána. A sitten nagyon utálják az anya, meg apagyilkosokat. Azt nagyon utálják. Ilyen anyaromantika nagyon van a sitten, hogy azok nagyon, tudom én, sokan ápoltam a lelkét, tudom én. Én nem voltam ugyan börtönben, egy napig voltam, lendolgoztam a Balatonon, és hát jól kerestem az alatt az idő alatt. Csináltam a hangot, a Gráci hangot, ugye, és kerestem vele, és vettem vagy 4 öltöny, meg egy csomó mindenféle cipőt, tele volt, tehát egy ilyen nagy kazan ruhával, meg téli kabáttal, meg mindenre érkeztem haza, mert bevásároltam, mert nem volt semmilyen ruhám. A nyáron nem kellett, de télen már azért jó lett volna. És hazértem, mi volt a szomszédasszonyomnak az első dolga? Na, mit gondolsz? Elrohant a felrendezésekre, és följelentett, hogy kiraboltam egy áruházat. Na, ez jó volt. Bent voltam egy éjszaka, bent is aludtam a rendőrségen, nem bántottak, nem volt semmi, de azt mondták, hogy ezt te ütheted, az akkor sem fog semmit mondani. Azt közben bevezítottam, hogy ők rabolták ki az áruházat, akkor hívtak rendőrnek mindjárt, hogy itt mindjárt hadnagyként kezdhetsz meg, mindent mondtak nekem, hogy menjek oda a rendőrnek, hát jó van, nem megyek. Akkor megint hívtak a főkapitányságára, tükkösnek, meg kukkosnak, tehát hogy ilyen kikísérni külföldre, mondjuk Olaszországba, elég jól beszéltem akkor olaszul, hogy kikísérjem Olaszországba ezeket a gyanús elemeket, ugye, hogy menjek utánuk a szállodába, nézzem, hogy mit csinál, kivel találkozik, fényképezzem, szóval ilyen meló lett volna, hát mondom, nem akarok ám Stuckerrel a párnám alatt aludni állandóan, nem jó az annyira nekem, hogy Stuckerrel a párnám alatt alszom, úgyhogy nem, azt se vállaltam föl, mert megmondtam egy ilyen helyi vamzernek, megmondtam, hogy a Hungária kávéházban volt ilyen, két vamzer is járt oda állandóan, akik ilyen besugók voltak, és akkor megmondtam neki, hogy ki a gyilkos. Mert hozott egy ilyen, ki volt vizév tusa, húzva a név, meg minden, és akkor hozott egy ilyen gépelt, hogy 5 oldalt, ilyen nyomozást, és akkor, na, ki a gyilkos? Nem tudta senki, hogy ki a gyilkos. És akkor megnéztem, és megmondtam, hogy hol találják meg a gyilkost, és megtalálták. De én nem tudtam, hogy ez még éles anyag. Elém rakta, csak úgy, hogy
Mert tudtam, hogy jó a logikám, de hogy egy, megmondtam neki egyből, hogy három helyen találhatod meg Budapesten, ebbe a presszóba, ebbe a helyen. Mint amikor a bolondokházamban bevisznek három napollaont, és akkor mindegyik azt képzeli, hogy ő a napollaon. Csak hogy hívják magát barátom? Bejön a főorvos, hogy hívják magát barátom? Én vagyok a Bonaparte napollaon. Hát magát hogy hívják barátom? Nem is ő, én vagyok a Bonaparte napollaon. Oda megy a harmadikhoz, én vagyok a Bonaparte napollaon. Nem gyógyul. Bemegy hozzájuk három hónap múlva a főorvos, hogy hívják magát? Napóleon. Hát magát Napóleon. És magát én vagyok a Josephine császárnő. Hát ez is ilyen, idővel a dolgok változnak. Változik a világ, gyengül, ami erős, és erős lesz, ami gyenge volt az előtt. Ugye? Na, így működik. És ha hagyta az idő gyorsan, rendes útján eljárva, fölülünk, felvesz, ha maradunk, nem vár. Tehát itt van a lényeg, hogy már ez 150 évvel ezelőtt is így volt, hogy a változó világot te nem tudod követni, lemaradsz, akkor bajba leszel. Tehát azt hiszed, hogy elég a lázadás, hogy te utálod a számítógépet, de közben az unokádat baromi drága pénzen akarod telefonon hívni. Az közben előfizetnél egy ilyen szart, és akkor 5000 forintra minden nap beszélhetnél vele, Ausztráliában mondjuk, ami kurva drága volt abban az időben, amikor én kölyök voltam, ilyen 1500 forint, 1200 forint volt, de az akkor egy fizetés volt. Hó, nagy fizetés, tehát nagyon drága volt. És most beszélhetsz vele, láthatod is színesben, ott beszélhetsz vele videótelefonon. A Skype-on például beszélgethetsz vele, a messenger, igen, mindegyik, egy csomó helyen beszélgetesz vele, és ez a lényeg, hogy egy egyszerű előfizetést, és akkor azon kezdve már beszélgetesz vele, nem kell fizetni érte semmi plusz pénzt, ez a lényeg. Az egész nap interneteszesz, az öregek nem unatkozol, nincs újságra pénzed, de közben annyit interneteszhetsz, amennyit akarsz, hát rengeteg érdekes dolog van fönn az interneten. Volt az első rét, ami délőtt a Tesláról szól, és gyakorlatilag neki nagyon sok olyan találmánya is volt, amit a akkori hadügyminiszter, majd a NASA felhasznál, és elég gonosz célokat is. Talán NASA nem, mert NASA még nem igen volt akkor, az később alakult. Igen, hát a Tesla az még benne volt a Philadelphia kísérletben még biztos benne volt. Az íróasztala mellett ölték, hátba szúrták az íróasztala mellett, azt mondta nekem. Aztán a helyi rendőrfőnök az benne volt a mafiában, és ezért nem a gyilkos nem kapták el sose. De a fenét, hátba szúrták az íróasztalánál. De saját magát. Saját magát szúrta, persze. Saját magát hátba szúrta, persze. Mert jó feltaláló volt, meg tudta csinálni. Hát adja magát. Menekülés közben hátba lőtte volna. Hát ilyen. Tessék. Lehet, persze, hogy azért vagytok, nem? Amikor... Befizettétek a tandíjat? Mindenki? Jó, akkor ha kérdezhetsz. Amikor a végítéletnél ez a lélek begyűjtés zajlik, ezt egy könyvben leírták, a szerzőjét nem tudom, de az a lényege, hogy egy interjú a halálangyalával, tehát ilyen tömeges lélekbegyűjtés, meg a mindennapi lélekbegyűjtés. Igen. Hogy Hiroshimánál, meg Nagasakinál, hogy ne halljanak szörnyet az ott élő emberek, amikor ledobták rájuk az atombombát. Szintén így mentették meg a lelkeket, a szörnyet. Hát én nem tudom, de lehet, hogy ez egy amerikai szerző volt. És lehet, hogy ő vezette az Enola Gate-t. Nem. Azt úgy hívták azt a repülőt, igen, hogy Enola Gate, és egy spiné volt ráfestve. Igen, erről dobták le az atombombát. Nagyon aljas módon dobták le, ezt tudom mondani. Az amerikaiak a legsúlyibb, legaljasabb módon dobták le az atombombákat. Úgy dobták le, hogy ledobtak egy ugyanolyan sárgára festett bombatokot, mint az atombomba. De egy üres, nem volt benne semmi. Egy törnyővel ledobták, szépen földet ért, nem robbant. Megnézték, üres. Megint ledobtak egyet, az is üres volt. Aztán egyszer csak ledobtak egyet, ami nem volt üres. De már mindenki várta. Ugye? Ó, ott jön a sárga bomba, nézzétek! Na ez volt a baj, mert az a város fölött föl, nem le földet érve, város fölött fölrobbant, és mindenki, aki nézte, szénné égett. A lelkeket kimenekítették előre? Nem hiszem. Hogy azok a lelkek megsemmisültek?
Azt sem hiszem. Millió fokos hőfokos. Talán aki az epicentrumban volt, az talán, de nem, nem halnak meg a lelkek, azok lényegében hallhatatlanok ilyen, hát ilyen nagyon extrém körülmények között talán meg tud sérülni, vagy meg tud semmisülni, de egyébként nem szokás. Egy gyógyítás az volt? Ilyen gyógyítás volt egy különleges ilyenkor? Tehát olyan sérülés volt a lelken, hogy gyógyítani kellett mindig? Kevesebb volt az áldozat sokkal, mint ami várható volt. Tehát akit érdemes volt megmenteni, azt megmentették. Tehát akiben még annyi szufla volt, hogy érdemes volt megmenteni. Hát nagyon-nagyon semmire valóan megmenteni már nem nagyon érdemes, tudod? De, tehát, hogy már igazából csak szenvedne, semmi más nem lenne, hát azt már nem annyira erőködnek. Ha lehetett, akkor megmentették. És nagyon-nagyon rossz helyzetekből is meg tudták menteni, de azért voltak olyanok, akiket már nem lehetett megmenteni. Hát szétrohadt belül a sugárzástól, azt már nem tudták megmenteni. Ilyen van. Igen. Parancsolj! Mert kapcsolatosan az, hogy lehet, hogy mind a két város most lakott, tehát hogy nincsen sugárzás. Van sugárzás, de nem annyira erős, hogy már nem lehet ott lakni. Azért, mert nem ért a bomba földet? Fölül jött, igen. Nem ért földet, igen. Nem annyira a földön szorodott szét, hanem a légkörbe. Azt elvitték a konvekciós áramlások nagy részét. A sugárzásba és a robbanás hőjétől sokan meghaltak, meg a lökéshullámtól, de talán nem maradt annyira sugárzóbb, mint a többi környék, de lakott most is, Hiroshima is lakott. Modern város mind a kettő. Nagasaki? Igen, hát, igen, ez egy nagyon kemény és aljas dolog volt. Na most a most a végítéletnél az összes atomfegyver föl fog robbanni. Tehát ami, gyerekek, annyi atomfegyver van a Földön most fölhalmozva, 50-szer elég lenne a Föld teljes kipusztítására. 50-szer. Nem 5-ször, 50-szer. De úgy, hogy teljes kipusztítására annyira sok atomfegyver van fölhalmozva. Ennek egy részét a Földön kívüliek szarrá tették már. Nem tudom, hogy mennyire tudják szarrá tenni a többit. De az oroszok is panaszkodtak, meg az amerikaiak is panaszkodtak, hogy megállt valami UFO az ő atombomba raktárjuk fölött, a rakéta raktárjuk fölött, meg atombomba raktárjuk fölött, és mindent szarrá tett, azt elment. Tehát az összes atombomba olyan, mint a homok lett volna csak benne, az kész. Tehát úgy átalakított, ólom lett belőle mondjuk, az urániumból az meg már nem annyira robban. És akkor kész. Tehát egy csomót itt tönkretettek, az egész indító elektronikáját mindnek szarrá tették. Hát az könnyű szarrá tenni, egy erősebb radarral is ki lehet nyírni az elolvadnak a nyomtatott áramköröktől le. Hát mint ahogy egy ilyen nyomtatott áramköröt beraksz a mikróba, az bekapcsolod, az nagy szikrázásod, puf, vége, szétmegy. Na mondjad! Ennek mi értelme van, hogy ennyi bombát alkottak? Hogy mi? Minek alkottak ennyi bombát? Hát ez az emberi kis pálya. Tehát mindenki fél a másiktól, és próbál fenyegető lenni. Tehát nagyon nagy handabandát csinál hozzá. Igen, hát. Ez annyira elterjedt már, hogy már nem is lehet tudni róla semmit. Tehát, hogy mennyi atomba van. Izraelnek van vagy 50, de neki egy sincs. Ez játsza. Tehát ő semmilyen atomszerződésben nincs benne, aztán neki egy sincs. Ő neki nincs atombombája, kész, ez a mese. De közben az atomfizikus, aki elmondta, hogy neki mennyi atombombája van Izraelnek, hogy 50, azóta már 100 is van, biztos. Jól leütették. Azt jól leütették, aztán amikor kijött, azt megint leütették. Alig, hogy kijött, megint leütették. Valamit kitaláltak, azt megint leütették. Ha nem baj, leütették az elnököt is, mert sorba hágta az összes titkárnőjét, az izraeli elnököt. Hát ott mondjuk mutatták, hogy azért van valami igazságot házon belül, persze. Tehát ha házon belül követsz el árulást, akkor az durván büntetjük, hát a többit nem annyira. Mondjuk azt, hogy elmentek, azt öldököltek ilyen arab szállodában, az nem számít, az nincs benne. Az nem számít. Tudták, hogy melyik ügynök, hát filmen látszottak, tudták, hogy melyik ügynök, hogy hívják, mindent tudtak róla. És hát ott hagyták a hullákat, aztán elmentek.
Úgyhogy ilyen van, parancsolj! A spektrumból láttam egy filmet, az amerikai ballisztikus rakétákról, atomtöltetű ballisztikus rakétákról, hogy nagyon nagy mennyiséget leszereltek állítólag, és a némelyiknek a bunkerbe meghagyták a rakétatestet üresen, és turista látványosságot csináltak belőle. Még eladták még az atombombáknak a tokjait is. De egy párat meghagytak ilyen látványosságnak. Igen. Viszont azért szerelték le tömegesen ezeket a ballisztikus rakétákat, mert azt mondták, hogy van nekik ettől 100 000-szer hatékonyabb fegyverük. Úgy van. Megpusztító fegyverük. És az oroszoknak is. Akkor úgy van. Minek ennyi atombombát meghagyni, ha van sokkal... Hát nem tudom, nem tudom. Van a... Hát ugye senki nem hitte el magát az atombombát. Hát amikor az első atombombát felrobbantották, akkor senki nem hitte el. Azt mondták, hogy két ilyen ólomdarab összecsapnak egymáson, ne szórakozzatok már, hogy az egy várost elpusztítson már. Most is az atombomba robbanását miben mondják? TNT-be mondják. TNT, tudod mi az? Trinitrotoluol. Abban mondják, hogy az robban, annak a robbanó erejéhez hasonlítják. Tehát az agyilag rettentő titokzokni, az csak TNT-be tud gondolkodni. Hát az nem tud másba. Tehát az robban, a dinamit, na az robban. Hát ezek csak ilyen. Azt mondták, hogy az semmi, az akkor felrobbant az első atombomba Los Alamosnál, ugye? Hát akkor utána fogták a fejüket és elsomfordáltak, elbalettoztak a közelből is, ugye? Ezek a rettentő okos katonai szakértők úgy elbalettoztak onnan, mint ahogy se lettek volna. De nem vállalták a felelősséget a hülyeségükért. Mert ugye hát a Németországból elmenekült atomfizikusok, kimentek Amerikába, hogy a Hitleren ők bosszút álljanak. Hát Hitler már nem volt idejük bosszút állni, mert nem készültek el, ugye, mert nem hitte el senki, hogy az akkorát fog robbanni meg. Nem hagytak neki elég pénzt, apparátus, stb. Meg hát ugye centrifugálni kellett a rengeteg anyagot, hogy legyen robbanásra alkalmas plutóniumuk, vagy uránium 235-ük. Tehát, hogy legyen hozzá elegendő urániumokat. És akkor utána egyszer csak elkészült, fölrobbant, úristen, hát ez tényleg akkorát robban, és akkor már hirtelen lett rá pénz, mert akkor ezek a kerékkötők, akik ott feküdtek az úton mindenhol útba, hogy ne történjen semmi, meg ne adjanak rá pénzt, meg ezek a szenátorok, meg mit, azok rettentő okosak voltak. Hát aztán kiderült, hogy nem, mert nagyon hülye, de akkor ezek még egy darabig játszották ott az okost, azt elhúztak. Aztán szép lassan elpipírkéztek arra, mert hogy hát persze, mert kiderült, hogy de ez tényleg bazdi nagyot robban. Csak akkor aztán utána jött a hidrogénbomba, ami még ennél is sokkal nagyobbat robban. Na, aztán meg a cárbomba, amit az oroszok csináltak, az még annál is nagyobbat robban, mert az már ilyen, több száz megatonnás nagy detonációkat tud. Millió tonna. Hozzáteszem, hogy 20 kilotonnás volt a Hiroshima. 20 kilotonna, az 20 ezer tonna robbanóanyag. Ez meg millió tonna robbanóanyag. Értitek a különbséget? Nem lehet elzongorázni. Ha én lennék a Fischer ennél, el tudnám zongorázni a különbséget. Akkor a bazin nagy különbség van. És akkor hirtelen nagy beszarás lett, mert igen, csak ez akkora port ver föl, amit megváltoztatja az éghajlatot. Hát elsötétedik hetekre, hónapokra az ég. Tehát egy atomháborúnál mindjárt úgy kezdődik az egész, hogy atomtél lesz. Ezt kiszámolták, és tényleg működik. Hogy a por, amit a stratoszférában fölvágnak a robbanások, atomtelet csinál, tehát baromi hideg lesz. Tehát mínusz 100 fok. Na most mínusz 100 fok, hát jó, majd fűtünk, tüzelünk. Igen, mínusz 40 foknál ezek a magyarországi fűtőrendszerek mind egy szálig szarrá mennének, mind. Tehát ezek 25 foknál agonizálni kezdenek ezek a fűtőrendszerek. Mert hogy nem, nincs elég teljesítmény a kazánoknak, mert az nem akkora hidegre vannak méretezve. És ugye, ha egyszer leáll a fűtés, mi történik? Szétfogy a víz. Abban a pillanatban, lehűlnek az épületek, abban a pillanatban ezek a csőrendszerek, amik be vannak építve, a fűtőrendszerek, lakótelepiházakban, mit tudom én, mi lesz, szétnyomja a jég egy pillanat alatt az egészet, akkor elönti a házat, mint a jégbarlangban, olyan lépcsőzetek keletkeznek a lépcsőházban, elönti a házat a víz,
ez még langyos víz lett, de rögtön megfagy, mert már kint nagyon hideg van, és pillanatok alatt az egész megfagy, és nem tudsz mivel fűteni, nincs is kémény. Ezekben a lakótelepi házakban nincs kémény. Nézd meg, Szibériában ilyen lakótelepi házakat próbáltak ott is építeni, és az ablakokon kidugnak ilyen kis kályákkal tüzelnek, mert befagy a seggük, olyan hideg van. 50 fok hideg az ott általános. 50 fok hideg olyan, hogy kiöntesz egy ilyen lavor forró vizet az a harmadik emelet az ablakon, és már csak hó esik a földre. Olyan hideg. És érdekes, hogy a meleg víz az jobban megfagy, mint a hideg, képzeld el. Miért? Pikkelyen nyitottak, úgy bizony. És ahogy kiér a hidegre, így kiszívja belőle az energiát, és úgy befagy egy pillanat alatt. Bizony. Ugye milyen logikus az egész, ha az időszerkezet tart ismered? Hát ha nem ismered, akkor lehet mesélni mindenféleket, de az nem a megoldás. Na, gyerekek, még van egy kis időnk, mondjátok, kérdezzetek. Meditálni kell, bizony. Bacira. Nem bacira, vírus. Kettőben sose józanult ki, kávé volt. Mindenki hazaért? Na, szóljatok, ha valaki nem ért haza, mert akkor fölébresztjük. Igen, megjelenik egy kis zöld szörnyeteg álmomba. Megvan a vicc? Doktorról már nem merek a feleségem szemébe nézni. Mi a problémája, uram? Hát én már nem merek az asszony szemébe nézni. Megjelenik álmomba a kis zöld szörnyeteg, és azt mondja, hogy most pisilünk. Nem probléma ez, fiam. Jön a szörnyeteg, mondja neki, hogy nem pisilünk. Másnap jön a pali falfehér. Na, fiam, jött a szörnyeteg. Jött, doktor úr. És mondtam neki, azt mondta, hogy ne félj semmit, kisbarátom, akkor már kakilunk. Na hát, édeseim, mikor van a következő, ki tudja, mert én nem tudom. Április 19. Jó. Április 19-én találkozunk a lelkész tanulókkal. Nem kötelező lelkésznek lenni, és még a lelkészi diplomádat sem tudom kiadni pillanatnyilag, mert az egyházi státuszunkat az állam elvette, de hát azért majd ez még javulni fog ez a dolog. Már visszakaptuk a technikai számunkat, úgyhogy az egyházi 1%-ot már a technikai számunkra azért megint lehet küldeni. Hát most még mindig Istentan Egyesület néven vagyunk, de most már egy vallási egyesület minősítést kaptunk, ezt nem kell beleírni, mert én azt hittem bele lehet írni, de nem lehet. Az ügyvédünk kirohant, hogy nem lehet, de nem lehet, akkor tényleg nem lehet, de az Istentan Egyesület technikai számára 0640 föl lehet ajánlani az egyházi 1%-ot, és akkor nagy szeretettel várjuk azt is, az természetesen hát a táborokra, a tudományos kutatásra, meg ilyesmire szoktuk költeni, és nem pocsékoljuk el, hanem mindig valami fontos dolgot csinálunk, mondjuk ezt a gravitációs távcsövet, vagy akár mit építettünk, ez most már 13 éves, de újat építünk most, egy sokkal kisebb hordozhatót, és olyat építünk, amivel már meg lehet azt is mondani, hogy milyen anyag van ott. Tehát spektrumanalízist is meg lehet mondani, sőt, innen a Földön is meg lehet mondani, tehát nagyon jól lehet majd használni bányászatra, régészetre, így van. Most fejlődik már a dolog, már fejlődik, meg lesz csinálva, megvan az erősítő, megvan a szűrő, megvan a szoftvernek egy része már, de azért nem kis munka. Hát ha ilyet senki nem tudott megcsinálni, akkor gondold végig. Ja, csináljuk az űrszondát, azt is gyártjuk, és hogyha megy, akkor fölküldjük, majd látni fogjátok, hogy fölment, majd hallani fogjátok, hogy lelőtték. De valami történik legalább, tudod? Ez van. Ha fölküldjük, föllebegtetjük, azt hiszik, hogy lukbalon, mert meg tudjuk csinálni, hogy egész lassan menjen föl, hát akkor nem hiszik, hogy rakéta, ugye? És akkor akár még lukbalonnak is lehet gondolni. Lehet, hogy rárakunk egy Mickey egeret. Egy óriás Mickey egeret, ilyen felfújhatót,
és akkor utána... Lehet egy ufiba tenni. Hát képzeld el most az amerikaiak pofáját, hogy a Marsnak, a Marsjárónak nézik a képeit, és egyszer csak elkezd egy Mickey Eger táncolni a kamera előtt. Most azt képzeld el, hogy micsoda pofát fognak azok várni. Ja, és itt vannak a magyarok feliratot tart maga előtt a Mickey Eger. Na most erre milyen pofát fognak vágni? Ott van, akik tudnak magyarul. Hát sokáig a NASA-nak az igazgatónője is magyar volt, tehát egy csomóan tudnak ott magyarul, sok magyar van. Úgyhogy azok ott rögtön hallhatázni kezdenek a röhögéstől, az összes többi meg kitépi az agyát így helyből. Ugye Mickey Eger ott táncol. Alig várom. Alig várod, na. Tehát én hajlamos vagyok az ilyen baromságokra, persze természetesen tudományos kutatásnak lesz álcázva a Mickey Eger, de hozunk onnan információt, meg minta, talajmintát. Ezt még senki nem hozta papíron. Egyébként itt van a Marsnak a talajmintája. Persze. Persze, hol talajmintája, Mars talajmintája, itt vannak, hát persze. Úgyhogy azt hiszed, hogy nincs. A földön kívüli haverok hoznak. Mit onnan hoznak neked, azt mondja ilyen. És hoz. Hoz. Tényleg hoz. Honnan hozza? Marsnak melyik részéről hozzak? Nem csak, hogy Marsról, hanem honnan? Mit hozzak? Plutóról is hozzak? Minden honnan hoz. Tehát ezek úgy cirkulálnak az univerzumban, mintha nem is lenne. Semmi távolság, ez az úgy cirkulálna. Csak úgy mondanám, hogy már a földiek is haza tudják vinni az ETT-t. Tehát vannak olyan földi urajok, akik az ETT-t haza tudják vinni. Érted, miről beszélek? Tehát csillagászati, nem a Mars vagy a Plutó távolságában, hanem haza, marra messzire, 1000 fényévre vagy 5000 fényévre haza tudja vinni. Hát az nem kevés dolog. Igen, még egyelőre csak a közelbe, de már azért ahhoz képest nagyon messzire, mint amit nekünk elmondtam. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és akkor innen folytatjuk.